Jó estét kívánok, csókolunk mindenkit. Már hát nem együtt, mert a feleségemnek közben filmezni kell, és az egész egy kicsit összecsapott valami lesz, mert az utolsó pillanatban tudtuk meg, és másnapra már küldeni kell az anyagot. Szóval Hegedűs Péter vagyok, vagy voltam valamikor, és hát Janóval az a kapcsolatom, hogy valamikor azt hiszem, hogy Izraelbe kóstoltam, amikor megtudtam, hogy a édes unokatestvéremet elcsábította az egyetemi tanárja. Hát aztán később személyesen is megismertem, és hát annak ellenére, hogy a 7 törpe közül a typecastingba biztos a morgó szerepét adnák rá, de annak ellenére mégiscsak egy jó fütyi, egy valódi intellektuel, senki úgy nem tudja utánozni például a WC lehúzását, mint ő. És hát két csodálatos gyermeket nemzett és nevelt Anikónak, és hát Anikó se sokat szenvedett tőle, vagyis hát nagyon sokat tanult, és nagyon sok szép perceket töltött vele, csak talán egy kicsit sok volt a múzeum, meg a templomok, meg egyéb dolgok, de hát nekem is rengeteg anyagot küldött, filmeket, meg színdarabokat éveken keresztül, úgyhogy abból éveken keresztül tudtam élni. Sőt, a feleségem kedvéért még felment a Badacsonynak a tetejére is, annak ellenére, hogy nem tudta a visszavaló utat. Hát az ember mégis valakit nem azért szeret, hanem azért szeretem Janót, mert emberi. Ma meg olyan nem sok van. 120 évig, Jancsikám.